Csernátonban vagyunk, a Hasszman Pál múzeumban. Hasszman Pál egy római katolikus kántor tanító volt itt, aki nagyon szeretett gyűjteni régiségeket. És akkor már mindjárt meg is magyarázom, hogy annyit gyűjtött, hogy amire belevénült a gyűjtésbe, akkorra már egy múzeumra való anyag gyűlt össze. Ez a kuriák, az udvarházak faluja Csernáton, a sok kuria közül ez volt a Damokos, és akkor kitalálta a községvezetés, hogy adjuk akkor ezt oda. Csinálnak múzeumot. Pali bácsi idehozta mindenit. Na most ennek a tágas udvara tulajdonképpen egy skanzenné volt átalakítva. Itt látható az a földbe ásott szláv lakóhely 8. század, 9. századnak mondják. Mögötte van egy sírkő és fejfa keresztkopjafa gyűjtemény a központi épületben. A múzeum, a néprajzi gyűjtemény, a pincéjében öntött nyersvaskályha gyűjtemény. A fiúk rájöttek, hogyha egy kicsi mezőgazdasági, egy kicsi trágyaszagot, egy kicsi valami ilyesmit adnak az egésznek, akkor aztán nem fogják azt mondani, hogy menjetek, és akkor neki kezdtek, és azt mondták, akinek rozsdás, mocsok, tönkrement mezőgazdasági gépje van, és nem tudja eladni, vagy nem is akarja, hozza ide. És ebből alakították ki ezt a mezőgazdasági szerszám és gépet. Rájöttek arra, hogy ha kapnának a megyébe, vagy 2-3 olyan embert, amelyik a sok traktor közül egyiket rendbe tudná tenni, hogy induljanak meg, és minden évben egyszer csináljanak egy buroktató bemutatót, ez a neve, az újságban is megjárják a falut. És akkor a mezőgazdasági gyűjtemény mellett van egy 2 székelyház, nagyon régi, 18. századi, egy eredetű jó kút, egy restaurált malom, egy sírkő, fejfa, temetői jeleknek a gyűjteménye van. A vidék majdnem minden faragott, díszített fejfái. A legprimitívebb sírkövek, és főleg ez érdekes, ami már beadta a derekát, látjátok, ezektől hosszú útot csinált meg ez az egész temetőművészet, ha mondhatnám így, a mai műmárvány sírokért. Mutatok nektek egy tumbát, egy haskövet. Ugye, mikor eltemették az embert, a földdel beföldelték, akkor ezt rátették. Hát mindenki arccal felfelé a 2 kezét ide teszik a halottnak, és akkor a hasán van rajta. Haskőnek mondták a régi székelyek, most úgy mondják, hogy úgy is mondják tumba latinosan ezt. A sírjelék közé egy harangláb is kellett, akkor arra kellett egy harang is. De kapott a Székely Tamás falvi családnak egy harangját, egy kis harangját. Itt van egyszer Bot Péternek a szobra, a református papnak, a történetírónak, és a hátam meget pedig a Gábor Áron féle ágyöntő műhelybe dolgozott, mint szakember, mesterember Végontal. A bútorfestés nagyon-nagyon előkelő helyen van. Minden évben csináltok? Igen, itt azért az lenne fontos itt az intézmény, a múzeumi intézmény kapcsán, ugye, hogy mivel az alapító Hasszman Pál tanítóember volt, ő kezdetektől ilyen nagyba gondolkodott, hogy ne csak egy olyan gyűjtemény legyen, ahol kiállított tárgyakat lehet megcsodálni, hanem hasznos is legyen, oly módon a
az itteni embereknek, a gyerekeknek, hogy meg tudjanak tanulni akár régi mesterségeket itt az udvarba, és így indult a népfőiskola. Erre a családból vannak jó szakemberek, akik ezeket a mesterségeket tudják oktatni, tehát nekünk az mondhatjuk így, hogy az erősségünk a bútorfestés és a fafaragás. Itt van egy múzeumi környezet, és olyan tárgyak, régi tárgyak tudják szolgáltatni az alapot, amelyekből lehet egy kicsit inspirálódni, a gyerekek megnézhetik, hogy milyen volt az a régi színvilág, milyenek voltak a motívumok, és mondhatjuk azt is, hogy hiteles forráshoz tudunk nyúlni, amikor ezeket a mesterségeket tovább akarjuk adni, vagy nem csak akarjuk, tovább adjuk, mert hogy hála Istennek sok érdeklődő van mai nap is. Most egy intézménytörténeti kiállítást lehet látni 2 teremben. A múzeum 50 éves évfordulójának a tiszteletére nyitottuk. Bot Péternek az emlékei vannak. Magyar irodalomtörténész, református pap volt, 1712-1769, korabeli irodalomtörténet a kornak a jeles embereit mutatja be. Hát ha valamit Csernátonba a ciklotronnak az elméletéről akarnátok valamit tudni, akkor arról is találnátok. A magbomlás elméletét hamarabb felismerte és publikálta, mind ahogy azt a korabeli angol tudósok. Jelen a gyűjteményben el kell mondani, hogy a legrégebbiek kicsi leveles ládák 1600-as éveket képviselik, aztán az 1700-as évekből is vannak nagyon szép kerengyés ládáink. 19. század az, ami ontja a festett bútor mennyiséget, az 1800-as évekből nagyon-nagyon sok kelengyés láda van a mi gyűjteményünkben is. A székelyek inkább érckályháknak nevezték. Van még 1-2 hely a megyébe, vaskövet bányáztak, ez agyagvasért, Kovásznán olvasztották, és ott öntötték is ezt, de eléggé ritkák már a kovásznai öntött kályhák. A legtöbb kályhát azt Maros völgyében öntötték, Piski környékén. Zsilvölgye felé van egy Kalán nevű falu. Románul Kalán, magyarul Kalán. Na ott volt Erdély legnagyobb öntött vas gyára. Most képzeljétek el, hogy ez a család 50 év alatt gyűjtötték ezt össze. Felegészen a plafonig, ott vannak a lemezek, gyerekek, óriási munka, amit itt összeszedtek, de figyeljetek ide, ezek nem mertek senkinek azt mondani, hogy az a rádió nekem nem kell, ilyen 15 van, akkor azt mondta, jaj, nem, és én eljöttem ide, és ingyen idehoztam, nem is kértem semmit. No nem baj, mert kapok én még valami régességet, de én magukhoz többet nem hozok semmit. Egy ilyen volt, amikor én 1960-ban geológusnak mentem a Köpeci szénbányához. Itt volt egy nagyon kedves telefonista, délelőtt, délután, este is, azokkal jól kellett lenni, mert hamar kapcsolták, ha valamit kell. Ez egy gőzkazán, befűtöttek, megcsinálták a megfelelő gőznyomást, szíj áttétellel a nagykerekiről ez a kazán működtette a cséplőgépet, ami a száraz kenyérgabonát kicsépelte, kiverte a szemet. Ott például, amióta én nem voltam itt, megépítették azt a Sopront, ott mind dízelmotorok vannak. Itt például könnyű szekerek, a kocsik, aki valami divatosabb dologba akart beleülni, az egy olyan hintóba ölt mindazt. Itt van egy olyan fiáker kocsi, ami Szentgyőrről például az állomásról a központ között járt.
Ez egy könnyű szekér, a székelyek úgy hívták, hogy nyargalló szekér, hogy amikor reacsapott a lóra, és elindultak, s jó volt az út is, akkor nyargaltak, mentek gyorsan, ugyebár? Ők összeszedték az összes rostáló és traktor típusú reklámokat a régi folyamatokból, és itt illusztrációval gazdagították a látnivalót. Sárolták a bélafalvi öreg székelyházat. A Szentgyörgyi Múzeum egy bizonyos összeget fizetett érte, akkor elmentek általában közmunkával a csernátoni fiúk, és lebontották azt a házat, és itt felépítették. És lesikárolták agyaggal, amivel tudták, és arra a székely kékre meg is meszelték, úgy, ahogy szokták. Autentikus, eredeti berendezése volt. Volt egy kanapé, egy keskeny ágy, az asztal felett a petróleumlámpa, egy rakott tűzhely, ahol főzött az asszony. ...1882-ben Jókai Mór meglátogatta a kurjának a tulajdonosát, és úgy tartja a szájhagyomány, hogy itt ült Jókai Mór. Ez egy nagyon régi hársfa, aminek az ágai leértek a földre, leérnek most is a földre. Fa egyébként különleges, mert ez a nagylevelű hárs